nyomjuk. Szerbusztok, drága barátaim! Hát mindig hozok hozzátok olyan embereket, akik nem akarnak már olyan életet élni, amit régen, és Nusiék is felkerestek, hogy Vili, mi ez a 80 pluszos program, vagy 60 pluszos, mondom, miről beszéltek? Hát nem is tudom, hány évesek vagytok, miért? És akkor mondta Nusi, hogy ő mennyi éves, milyen régóta fiatal, és én mondtam, hogy mindjárt megtudjátok, mondtam, hogy ez nem ilyen program, ami most ilyen sztár program, hanem egyszerűen az emberek megváltoztatták a táplálkozásukat, és ezt nem nehezen változtatják meg, beiktattunk különböző trükköket, erről is lesz ma szó. Aztán hát kialakul egy olyan történet, ami hát számomra is néha meglepő, néha még sírdogálni is szoktam, képzeljétek el, mert hát olyan történetek jönnek, ami nem egy mindennapi. Úgyhogy megismerkedünk Manusiékkal. Sziasztok! Látom, hogy itt vagytok. Arra vagyok kíváncsi, hogy mi késztetett benneteket a páraddal, hogy egyáltalán elkezdjétek ezt a mi programunkat, az egészségprogramot. Mi fájt, mi volt az a dolog, az a kibillentség esetleg, ami miatt azt mondod, hogy na, akkor most ugye elkezded. Adom a szót, szia! Szia, Vili! Hát nekem kimondottan az idő haladása, ugye mondtad, hogy régebb óta vagyunk fiatalok, hát én már nagyon régóta vagyok fiatal, és hát az utóbbi nyugdíj után, az utóbbi időkben én idős gondozással foglalkoztam. És láttam az embereket, ahogy hová jutnak, amikor 60-70, tehát kimondani is, szóval olyan félős, hogy 60-70 éves korban, például az utolsó gondozottam 8 évvel fiatalabb volt, mint én. És láttam azt az életformát, hogy hová jutnak, és azt mondtam, hogy én nem akarom ezt az életet, tehát lenni kell valaminek, van is, tudtam, hogy van. Férjem is így gondolkodik, ugyan egy a gondolkodásmódunk, és hát tudtuk, hogy ez magától nem megy. Mert ha menne, akkor ők is szépen vidámak lettek volna. Tehát tenni kell valamit érte, hát tettünk is valamit érte, hát találtunk egy olyan dolgot, ami most nekünk egy reményt ad. Reményt ad, hogy ha megöregszünk is, mi nem így fogjuk megérni az időskort. Mert bármeddig éljünk, tehát éljek bármeddig, mert sokan azt mondják, jaj, én már ne érjem meg azt az időt, azt a kort. Hát dehogy nem. A lényeg az, hogy éljek sokáig, de az élet legyen. Tehát nekem ez volt a motiváció. Hogy fiatal, hogy ez el lehet árulni, hogy mennyi a korod most, ahogy mondom, a személyigazolvány szerinti korod? Hát igen, a személyigazolványi korom, hát 45-ös vagyok, tehát 81 évet fogom betölteni, május 20-án már a 82-be lépek. Hát na, látjátok, ez az, amit kicsit vakarózok néha, hogy nem akarom elhinni. Mert nem így néznek ki a 80 pluszos emberek, legalábbis nagyon sok ember, hát már azt nézi, hogy ő nagy kabátot ne vegyen, és akkor Nusi azt mondja, hogy ő új életet kezd. És azért hívott fel egyébként engem, mert ő kezdeményezte, hogy ő azt mondja, annyira kikívánkozik belőle az, hogy ő látja, hogy mi a menete annak, amikor az elmúlás van, meg az idős gondozás, és hogy ő ezt úgy nem akarta. Egy picit beavatná bennünket, hogy mi történik, amikor az ember úgy leesik a lábáról, miket látsz így napközben, adom a szót. Hát az, hogy legelőször korlátozottak, tehát nem tudnak járni, segíteni kell őket. Olyan is van, akit sajnos már pelenkázni kell, van, aki nem tud enni, nem tudja a kanalat megfogni, meg kell hát a fürdésről, hát fürödni egyik sem tud. Tehát az maga, hogy mindenbe segíteni kell, és hallgatni azt, hogy már nem szeretnek élni. És akkor vigasztalni kell, természetesen vigasztalom őket, hogy hát
csak meg kell találni, valamit keresni, találni kell abban, mégis itt vagyunk. A legutolsó mamának mindig mondtam, hogy hát itt vagyunk, látod, a családod gondoskodik rólad, nem raknak be nyugdíjas vagy öreg otthonba, kórházba, nem tesznek elfekvőbe, itt vagyunk veled, minden gondolatodat látjuk, figyeljük, de mégse jó neki, mégis azt mondta, hogy ő már nem szeret élni. És én ezt már ott is hagytam, nem foglalkozok most már, nem. Nagyon szeretem az embereket, tényleg nagyon szeretek neki, világéletemben mindig emberközpontú voltam, nagyon szeretem, de ezt már nem bírom tovább, nem. Egy erőileg, fizikailag még bírnám, még most is, meg szóval nem vagyunk egy olyan típusú emberek, hogy na most már megöregettünk, akkor itt ülünk, megyünk, napi 8000 lépés, 10 000 lépés megvan, biciklizünk, tehát erről majd fogok is csinálni videót, mert nem hagyjuk el magunkat, de ez most, hogy még mást is tudunk tenni, azért, hogy az élet legyen 80-90, esetleg 100 éves korban is. Miért ne? Olyan érdekes, amikor így veletek beszélgetek, egyre többen jönnek egyébként idős ápoló emberkék, akik akarnak máshogy is segíteni az embereken, nem csak az, hogy fürdetik őket, hanem ugye ráteszik őket az egészségprogramra. Emlékszem, amikor ti felkerestetek engem, akkor mondtam, hogy először próbáltok ki, hogy milyen ez, és ugye elkezdtétek a programot. Van-e már valami tapasztalat? Ugye nem olyan régóta van nálatok az egészségügyi program. Mit tapasztaltatok? Hát érdeklődések vannak. Már úgy mondom, hogy magatokon. Ja, mi? Hát, hát én most már alig várom, hogy menjek délután, estefele, hát nem estefele, 4 óra, olyan 3-4 óra tájba szoktunk menni. Nálunk ugye Jászberényben itt van az Agyva folyó, van egy sétány, azt mindig gyalogosan megtesszük, oda-vissza, van, amikor biciklivel. Most például biciklivel fogunk menni, a város egyik szélén elindulunk, körbe megyünk, kimegyünk az Agyva folyóhoz, és a másik felén meg hazajövünk. Olyan 15-20 kilométer. És tehát ez maga az, hogy mindent el tudok látni, főzök, mosok, takarítok, hát lakásban élünk, jobb lenne kertes házba, de a lakásban pontosan azért megyünk annyit, hogy hát itt a lakásban azon kívül, hogy elvégzek, nem tudok, nincs kert, ugye akkor megyünk, biciklizünk, vagy sétálunk. És így ugye a nézők nem tudják, hogy tulajdonképpen maga az egészségútja program az miből épül föl. Ugye Nusi most arról beszél, hogy van egy program, amin kereten belül mozogni kell, ugye mindenkinek megvan a saját mozgási tere, viszont a többi részt is használjátok, ha jól tudom. Változtattatok-e a táplálkozáson, és azon belül a programunk melyik részét használjátok még táplálkozás ügyileg? Hát én a táplálkozásomnak mit mondjak, felét, még a felénél kevesebbet fogyasztom, mint azelőtt. Tehát én fogyasztom reggel hirtelen nem tudom kimondani, de a reggelit, tudod, a reggeliséget fogyasztom, az nekem pont elég, van energiám, tehát érzem azt, hogy nagyon komfortos vagyok, és azt hát elmondom, hogy minden reggel egy bizonyos helyre megyek, az rettenetesen fontos, mert az a komfort érzés, ami utána nekem egész nap, az mindennél többet ér. Hát ebédelni. Kimondhatjuk egyébként, mert ugye életleni dolgokkal foglalkozunk, hogy ugye sokan szenvednek ugye széklet problémával, és ha jól tudom, akkor ez nálatok ez úgymond megszűnt már? Megszűnt, de teljesen rendben van, teljesen, és minden megváltozott, tehát teljesen az, hogy sűrűbb lett. Ez a program sűrűbb lett, de most már régebb óta ugye fogyasztom, és most már szépen úgy beáll, de nagyon jó a komfortérzésem, nagyon nagy, ez mindennél többet ér, tehát annyira jól érzem magam, tehát minden rendben van.
Ugye ti Vacsora, egy részét használtok a szuperélelmiszereknek, ugye, és ezen belül ugye mondtad, hogy a sékeket használtok, most a fehérje turmiszot használod, vagy már a rostot és a supergreent is használod már? Vagy a csak a fehérje szupergreen meg? a vacsorára a reggeli, az a narancssárga, és a Az a rost. protein, És a így protein. van, igen, és vacsorára pedig a Majd zöldet. mindjárt beteszem háttérbe, nekem van, ha minden igaz, ilyen hátterem, hogy lássák a videónézők is. Tehát tulajdonképpen a szuperélelmiszerek közül Nusék ezeket használják. Ugye van a rost, amiről beszélt, akkor összekeverik a fehérjét, ez egy Igen, nagyon finom, ilyen vaníliás, diós ízű igen, nagyon, nagyon finom íze van neki, úgy naturba is finom íze van. és estére meg használtak ugye a Supergreen-t, ugye Igen, a a zöld. zöldet. Igen. Észrevettétek, hogy ezeknek a sékeknek nem olyan íze van, mint úgy, amit ugye a boltokban lehet kapni, vagy más cégeknél, hogy ízhatásilag ez milyen nektek? Nekem nagyon finom, ilyen természetes íze van, tehát nem érzem azt, mint mit tudom én, egy üdítőnél, hogy ilyen aromás ízzel van megtöltve, olyan természetes, tehát úgy mondom, hogy úgy eteti magát. Tehát Maguk a jó szuperélelmiszerek között tartalmatni. ugye a sékeket használjátok. Hagyományos étkezést mit szoktatok egyébként? Úgy azon változtatotok valamit? Hát én reggelire nem, Gyuri most még annyira nem tudja fogyasztani, ő még egyelőre engem figyel, de én reggelit abszolút, nekem teljesen elég reggelire. Nagyon-nagyon ritka, ha ő neki főzök tojást, akkor én megeszek egy kemény tojást, egy csak úgy magába, de nem mindig. Nem volt Vacsorára, ez fura számotokra, hogy én mondtam, hogy hát most étkezésre ne, mit tudom én, mit egyetek, hanem hogy legalább egy étkezést helyettesítsetek ezekkel a sékekkel. Nem volt először fura, hogy úristen, most nem rághatunk, tehát milyen érzésetek volt, vagy érzésed volt először? hát olyan volt hogy megmondom őszintén, na, hogy oké, mondom, oké, Vili, hát majd meglátjuk. Hát majd meglátjuk, hogy hát ha én nekem nem biztos, hogy elég lesz, hát akkor majd eszem hozzá, hát éhezni nem fogok, de nem kell. Én nem, tehát fölösleges, mert elég. Tehát jó, azt érzem, hogy nem kívánok enni, és a munkámat meg el tudom végezni. Van, amikor elmegyek biciklivel vásárolni, utána hazajövök, főzök, és nem kell ebédig, nem, csak vizet iszom, szűrt vizet fogyasztok, vagy valamilyen gyümölcsöt. És Igen, a azért a érdekes, azért tisztító, kérdezem, mert ugye teszteltettem én is emberekkel a programot, és mindig fölmerül a kérdés, hogy a pacal csirkepaprikás hazájában most mi az, ami ez így ki lehet-e váltani, és tényleg csodálkoznak az emberek, és ugye én már régóta használok sékeket, nekem ez nem probléma, viszont a visszajelzések azok, hogy úristen, ezt nem is gondoltuk, hogy ilyen egyszerű, és rengeteg jó visszajelzés van. De nincs az, hogy most meg van tiltva valami. Persze a hagyományos étkezésben is vannak különböző trükkök, majd arról később beszélünk, mert több videót fogunk úgyis csinálni. Csak az a lényeg, hogy egy kicsit bevezetés, hogy azt szeretnénk megmutatni, hogy hogyan lehet visszafordítani az időt, hogyan lehet úgy megváltoztatni, hogy ne egy teher legyen, mert a hirtelen változtatást azt nem nagyon szereti a szervezet, meg senki se, ugye. Na most ugye van a mozgás, amit az előbb mondtunk, akkor belementünk egy kicsit a táplálkozásba, és tulajdonképpen a fő táplálkozási forma a touchstone étkezés, ez amit a hátam mögött láttok, viszont van ennek több fajtája, már később erről is szó esik, viszont van a programnak egy olyan része, hogy méregtelenítés. Na ez is egy nagyon érdekes dolog, ebből használtak-e valamit a méregtelenítő programból? persze, persze. Hozd már be a dobozt, légy szíves, jó. Hát négy kis üvegem van, a Pure Body Extra, a Minerál, a Fulvic Minerál, és a féregtelenítő, mondjad, a Parasite. Parasite, ez most hozzájött. Ezt most én
régebb óta a Purbodit és az extrát, azt már régebb óta, de most hozzájött a Parasájd. Ezt most ugye beírtam a naptárba, mert 21 napig fogom ezt szedni. Itt vannak. Igen, én közben segítségén föltettem a háttérbe is, tehát itt vannak a zeolitikus méregtelenítők, ami tulajdonképpen a legnagyobb, úgymond vonzás ennek a programnak, mert ugye én sokszor ajánlottam már életem során ilyen sékeket, mindenféle fajta nagyon jó sékeket. Voltak ugye a hagyományos boltba kapható sékek annak idején, akkor voltak a network iparágban lévő, például a Herbalife-nál, én voltam 16 évig, tehát ott is voltak nagyon jó sékek. Aztán nemrég voltunk ugye a funkcionális élelmiszerekben is volt már sék, viszont a superfoodoknál, amikor megjelentek a sékek, az egy más dimenzió kezdett lenni, és ezek kapcsolatban bejött a képbe ez a hátam mögött lévő méregtelenítő program, és ugye Nusiék mondták, hogy van a zeolitos méregtelenítő program, meg maga az, hogy a féreg, hajtó, ugye a Parasájd, én úgy jegyezte meg a nevét egyébként Nusi, hogy no para, hogy mindenféle ilyen féreg. És csak azért mondom neked, ugye 21 napig írja a cég, de én úgy szoktam csinálni, hogy ugye napi 2-10 cseppet kell belőle, és amikor kiürül, nem kell azt számolni, hogy hány nap, amikor kiürül, utána 1 hét szünet, tehát tulajdonképpen a protokollban ez van, és tapasztaltatok-e már valami érdekeset, esetleg a székletben, volt-e már erre valami, mert ugye sokan mondják, hogy hoppá, ezt azért nem gondoltuk volna. Volna valami ilyesmi tapasztalat? Hát én a Parasájdot azt hány napja szedem? 5 napja, hogy fogyasztom, még nem. Ha már így beszélünk a székletről, én azt vettem észre, hogy mióta fogyasztom ezeket, a színe teljesen megváltozott, és az, hogy reggel menni kell, az egy fantasztikus jó érzés, hogy menni kell, és utána már teljesen jó, komfortos érzésem van. De nagyon jól érzem magam, hogy ezeket fogyasztom, mert nem is tudnám, reggel felkelek, és rögtön spejzba tartom, hogy hideg legyen, nem tudom, hogy hűtőbe kellene, vagy elég a spejz hidegsége ezeknek a üvegeknek. Elég egyébként, én itt tartom a szobában nálam, tulajdonképpen ilyen orosgyárkő színezetű üveg. Igen. Azért egyébként csak mondom, hogy a napsugárzást. Igen, sötétben legyen, és elég hűvös. Az az első utam, rögtön megyek oda, ha felkelek, és akkor ezeket fogyasztom. Nagyon megszoktam már. Én nekem szóval sokkal kevesebbet eszem. Jóformán csak ebédelek. Ebédelni főzök rendesen, úgy, ahogy megszoktuk, ugye, jó magyaros kajákat, hát nekem elég. Elárulom neked, hogy ugye én 2 hónapja, már most 3. hónapja, úristen, de repül az idő, tesztelem. Amikor már a Parasájdot elhagyod, ugye lesz egy hétszünet, mert az olyan, tehát úgy képzeljétek el, kedves videónézők, hogy magát a közeget, amiben van, mert ugye mi gazdatestek vagyunk, és rengeteg élősködő, ami nem kéne, ott van bennünk, és ezt a közeget változtatja meg a Parasájd, és ezt nem nagyon szeretik, és majd úgy fogod tapasztalni, hogy lemegy egy úgynevezett kúra belőle. Igen, hát még ugye oda mikor a pihentető szakaszba érsz, na akkor lesz érdekes, akkor lesz majd ugye kiürülése azoknak az anyagoknak, ami már nincs ottan. Nagyon kíváncsi vagyok. Meg fogod látni. Tehát ne lepődj meg, hogyha még picit előrébb megyünk az időben, és ezt szinte majdnem mindenki mondja, hogy ahányszor főétkezésed lesz, annyiszor fogsz elmenni vécére, tehát nem rohad benned a cucc, ezért is nagyon vonzó. Ezt már most is megtapasztaltam, igen, de én ezt úgy veszem, hogy ez jó, ez nekem jó. Észrevetted, hogy szomjas vagy, többet kell inni. Iszom, hát most is itt a bögrém, itt van. Azért faggatom így Lusit, mert hogy próbáljuk így bemutatni ezt a programot, hogy ugye táplálkozás. A táplálkozáson belül ketté vesszük, hogy van a hagyományos táplálkozás, és tulajdonképpen a fő táplálkozás nekünk a Touchstone étkezés, tehát kicsit megfordítottuk az egészet, és úgy, mint ilyen nasi, úgy, mint egy ilyen élvezeti cikket használjuk a főétkezést, úgymond,
És ez azért vonzó, én azt látom most nálam 160 ember kezdte el a programot, képzeld el, most is 160 ember, és hogy jönnek a visszajelzések, én idénynek ugyanezt mondom el, mind amit most neked is, hogy mit fog majd tapasztalni, és akkor ugye kontrolláljuk folyamatosan a programnál, hogy kinek mik a tapasztalata, de ugyanaz. És ugye van a táplálkozáson a méregtelenítési rész, ami megint egy nagyon vonzó dolog, amit mondtam, akkor ugye rávesszük az embereket, illetve ők akarnak több folyadékot inni, tehát vizet, meg ugye felszabadul egy csomó energia, ami azért van egyébként, elárulom, nem azért megtoljuk olyan gyógynövényekkel a testünket, mint guarana, mert nem erről szól a történet, hanem azért van akkor energiátok, mert a szuperélelmiszerek nem okoznak a testbe energia elvételt. Na most, amikor nekem mondták ezt, akkor jó, hogy van, ezt ki kell próbálni. És azért van, mert annyira gyorsan felszívódik, olyan szinten az organikus tápanyagok erre képesek, hogy nem esik ez a kajakómába bele az ember, hogy úristen, most mi történik, hanem igen. És akkor gyerünk, csináljuk. És én is edzés előtt is, utána is használom ezeket a programokat, és ezért van az, hogy beszámoltok, hogy akár 20 kilométert is bicikliztek, ami elég hosszú, még fiatal korosztálynak is, nem, hogy... Igen, és én erre nagyon büszke vagyok, hogy ezt meg tudjuk tenni még. Meg hegyen megyünk a Mátrába, és ugye, ha gyalogolunk, akkor nem sík területen, az sem mindegy, hogy felfele megyünk, meg lefele is, mert akkor meg fékezni kell. Hát én nagyon örülök, hogy eljöttetek ma, és nem akarok hosszú videót veletek, hogy ugye... És még valamit szeretnék mondani, ami még nem mondtam el, hogy még egy, szóval nem csak ez, hogy ilyen komfortos, jó érzés, hanem én, amit nagyon szerettem volna, hogy a testsúlyomból 5 kiló lement. És nem is külön, tehát én nem fogyókúráztam, mint azelőtt, hogy mit tudom én, most volt 7 vagy 10 nap, vagy valami, nem, szépen lement, úgyhogy én 75 kiló voltam, hát az 5 kiló nem kell, de lehet, hogy még a 70 alá is fogok menni, azt gondolom, mert könnyebbnek érzem magam, könnyebb a mozgás, a menés, és a biciklizés is persze, és még ami nagyon jó, hogy nem kívánom a nasit. Ami azelőtt mindig az volt, hogy este nyitogattam hol a hűtőt, hol a szekrény, hogy mit kellene már megint, és most meg úgy nem kívánom a nasit. Beviszem a sékemet, és azt kortyolgatom, és az pontosan elég, és nagyon-nagyon szuper, jó. Biztos, hogy haragudtok rá, mert ugye, hát őszinte leszek veletek, ugye, amikor a Nusi felhívott, akkor mondta, hogy Vili, én úgy izgulok, meg hogy úgy majd biztos, hogy és hát nem úgy néz ki, hogy nagyon izgulnál, és amit szeretnék ebben mondani, hogy az emberek, amikor megnyílnak, akkor nem lehet őket leállítani. Ugye az előbb már le akartam állítani a videót, amit mindjárt meg is teszek, de csak azért, hogy több apróbb videóból egy nagyobb szeretet tudjunk nektek adni, de látjátok, egyszerűen Nusi mondta, hogy jaj, még ezt is mondjuk el, és annyira úgy örülök neki. Hogy akkora nélkül leadtál 5 kilót? Igen, 5 kiló lement, igen. Azt tudod, hogy 5 kiló az hát ugye nem mind zsír, de azért 5 kilót most cipelned kellene, azért az úgy nehezebb lenne. Igen, és érzem is, hogy jobb a közérzetem, jobb, komfortosabb vagyok, úgyhogy minden szuper. Nagyon jó. Hát nagyon jó. Van egy jó hírem, hogy már soha nem fogsz így kinézni, érted? Mert az a baj, hogy kezdéskor kellett volna egy fotót csinálni, de igen. a sugárzásod az más. Tudjátok, ez úgy van, kedves videónézők, hogy az emberek, amikor elkezdik a programot, akkor nem nagyon jó bőrben vannak, és ki a franc szeret olyankor fotózkodni. Hát most sajnálom, nem voltam erőszakosabb, és hát nem hiszem, hogy így néznek ki a 80 pluszos emberek, és nekünk a víziónk, ugye sok nyugdíjas barátom, már én is lassan az leszek, az a tervünk, hogy Magyarországon és szerte a világon, tehát ne az legyen a tendencia, hogy most már a lefele menő ágba készülök, hanem a francban nézzük meg azt, hogy a 100-at vagy a 120-at, vegyünk rá egy 20-ast, hogy lehet egészségben és bőségben élni. Úgyhogy
záró akkordként akkor visszaadom a szót, te zárd le ezt a kis videót, és hogy mit tanácsolsz így első pár hetes tesztelés után azoknak, akik szeretnének változtatni, adom a szót vissza. Hát én nagyon megköszönöm neked először is ezt a beszélgetést, hogy szántál ránk időt, és mivel, hogy én nagyon-nagyon jól megtapasztaltam ezeket a szuper foodokat, szuper élelmiszereket és a tisztító, tehát azért is tetszett nekem ez nagyon-nagyon, mert már több minden ilyen cégről hallottam, sőt ki is próbáltam, de az, hogy az alappal ilyen még sehol nem volt, hogy egy ekkora tisztítással lehessen indulni, hát ez az alap, hát csak az alapra tudunk építeni, ugye, és utána jönnek a táplálékok. Nagyon-nagyon megtetszett, és én nagyon nagy szeretettel ajánlom a korombelieknek, de még jobban, akik még nincsenek ennyi évesek, mert hiszen én ugye most iszom a parasájdot, és hát a kronológiai korom az megáll. Én reménykedem benne, hogy így fogok kinézni még 5 év múlva is, de mennyivel jobb lett volna, hogyha 60 éves koromba találom meg, úgyhogy aki most fiatalabb, akkor én nagy szeretettel üzenem neki, hogy ezeket próbálja, illetve hát nem is, hogy próbálja, hanem kezdje el ezeket a szervezetének odaadni, mert a szervezete meghálálja. Mindenféle szempontból. Tehát jobban is érezzük magunkat, jobban nézünk ki, van teljesítő képességünk, van energiánk, hát gyerekek, mi kell még más? Én nagyon szeretném. Köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívást, és hát akkor találkozunk a következő videóban. Sziasztok! Köszönöm szépen, köszönjük szépen. Sziasztok, szia Vili!